Azért azt hiszem, hogy biciklivel értem. Na. Itt megvágom. Ne összenkárba. Bedobjuk hozzám a kocsiba, ne itt szemetleljön. Oké. Annyit még szeretnék hozzátenni, már így a hivatalos sajtótájékoztatón kívül, de azért megírhatjátok, ha gondoljátok, hogy tudjuk azt, hogy ez magánterület, bár ugye nincs lezárva, nincs kint a táblája az építkezésnek, tehát úgy jogszabályilag nem annyira megfelelő. És mi most hozunk ide neki egy kis koszt, amiért lehet, hogy egy kicsit mérges lesz. Én csak annyit tudok üzenni neki, vagy legalábbis itt mi budaörsi lokálpatrióták, hogy lehet, hogy neki nem tetszik, hogy én itt visszatemetem az ő gödrét, de nekünk se tetszik az, hogy ő meg kivágta. Nekifutásból. Ja, vagy csak odáig viszed?